Tehát a ritmus. Tudniillik egy hangnak időtartamáról, illetve magasságáról, mélységéről, frekvenciájáról fogunk majd beszélni. Most az időtartam tehát, kis matematika. Annak idején a tortát osztottuk, daraboltuk. Ez lesz az egész, de a zene az egészre 4-et fog koppintani. Tehát 4 értékű lesz az egészünk. Ha kottafejecskét írunk, akkor hasonló lesz a formája, csak egy kicsit talán normálisabb. Nem húzunk neki szárat, ő lesz tehát az egész. 4 értékű. És ha elolvasom, azt mondom rá, hogy tá, á, á, á. Ha megfelezem, értelemszerűen fél hangot kapok. Üres hasú marad, de már van szára. Ő lesz tehát a félhang. 2-t fogok rá koppintani, és úgy olvasom el, hogy tá, á. Ha ezt megfelezem, kapom a negyedeket. Általában ez lesz a mérőütésünk. Hogyha nem kottázok, csak ritmust írok, akkor elég, hogyha a szárát rajzolom meg a hangnak. Ő lesz a negyed. 1-et fogunk rá koppintani, és azt mondom rá, hogy tá. Általában ő lesz a mérőütésünk. Újra felezek. 8-adokat kapok, amit összekapcsolhatok, de rajzolhatom őket külön is, akkor egy kis zászlócskával. Ha nem kottázok, csak ritmust írok, itt is elég a szárát megrajzoljam. És ők lesznek a 8-adok. Elméletileg felet koppintanánk rá, de inkább ezt úgy szoktuk mondani, hogy egy mérőütés alatt, tehát egy táérték alatt 2 tit, vagy 1 titit írunk vagy éneklünk. Ugye ez a 1 pár zokni és a 2 darab zokni esete. Ha tovább felezem, akkor 16-odokat kapok. Őt is összekapcsolhatom, csak most már 2 gerendával. Külön is választhatom őket 2 zászlóval. Vagy ha ritmust írok, akkor elég csak a szárát, de 2 zászlóval. Vagy összekapcsolom. Tizenhatod, 0,25 ér, tehát egy tá alatt 4-et fogok tudni koppintani belőle, és az a neve tiri. Osztogathatnám tovább, 32-edek, 64-edek használja a zene, főleg a modern zenében. Ezeknek az értékeknek szünet megfelelője is létezik. Az egész értéknek úgy szokták mondani, hogy kalap, igazából nem. Csak ez a kis téglalapocska jelöli magát a szünetet, a kalap az amiatt van, hogy kimetszenek egy részt a 4. vonalból. Innen látszik, hogy a 4. vonalról lóg lefelé. Én innen tudom megjegyezni, 4 érték, 4. vonalról lefelé. Tudniillik a félérték, azt pedig ide rajzolom, ő pedig a 3. vonalról fölfelé. Tehát ő is egy kalap,
ha csak így találkoztok vele, és a harmadik vonalról fölfelé. A negyedértékű, a nyomtatott tájérték egy ilyen villámszerű, vagy nem tudok rajzolni, írásban mi így szoktuk jelölni, a 8-adot pedig így, a 16-odnak 2 zászlócskát rajzolunk. És akkor még a ritmusképleteket elmesélem gyorsan. Ha 2 távból indulunk, ugye 1 és 1 az érték. Az elsőt megnyújtom egy ponttal, a másodiknak pedig rajzolok egy zászlócskát. Azt azért teszem, mert a pont az mindig az előtte álló hangnak a felét éri, tehát ritmusérték felét. Nem felett, hanem mindig az előtte állónak a felét. Ebben az esetben 0,5. A ti pedig szintén 0,5, így lesz 2 értékű ez a ritmusunk. Az lesz a neve, hogy nyújtott ritmus, hiszen az első tát megnyújtjuk. Nyújtott ritmus, és úgy fogom elolvasni, hogy tá, m, a pont, és ti. Ennek fordítottja, amikor az első hang lesz rövid, a második hosszú, vagyis megnyújtom, ő lesz az éles ritmus. Ugye a ti 0,5 ér, a tá 1-et, a pont az előtte állónak a felét, vagyis 0,5-öt megint. Ez a 2 szintén 2-t fog érni. Úgy olvasom el, hogy titán, tá, m, és éles ritmus lesz a neve. Hogyha berakom őket ütemekbe, akkor egy 2/4-es ütembe elfér mind a 2, egy éles, ez egy nyújtott, bocsánat, és egy éles. A harmadik, amit meg kell jegyeznünk, a szinkópa. Titáti, így is szoktuk mondani, de inkább úgy olvassuk, hogy szinkópa. A középső a hosszú érték, a hosszú magánhangzóval, titáti, fél, 1, fél, 2 ér, a 3 összesen, tehát ő is elfér egy ugyanilyen 2/4-es ütembe.